Szia! Kérlek, ha nem beszélsz magyarul, és valószínű, hogy nem beszélsz, kapcsold be a CC gombbal a feliratot a videón. Én most éppen a következő utazásomat tervezem. A világ nagy, és nagyon sok szuper hely van. Mikor utazok, szeretek még az utazásom előtt megismerkedni olyan emberekkel, akik ott élnek, ahova én éppen utazok. Vagy ha nem ott élnek, de mondjuk éppen ott tartózkodnak turistaként. Ez azért nagyon fontos, mert egyedül is kaland egy utazás, de azért jobb megosztani az élményeket. Egy tengerparton feküdni egyedül elég unalmas. Jobb, hogyha van kivel beszélgetni, és még jobb, hogyha van valóban helyben élő ismerősöd, mert ő a kultúrát is meg tudja neked mutatni. Úgyhogy egy utazás az mindig jobb, ha szerzel barátokat, sőt, akár a szerelem is rád találhat egy-egy utazás során. Mivel sokat utaztam már, ezért természetesen kipróbáltam mindenféle társkeresőket, hogy ilyen barátokra tegyek szert. Természetesen letöltöttem a legismertebb, legnépszerűbb alkalmazást is. Baromi drága, és ráadásul szinte használhatatlan. Kipróbáltam kevésbé ismert alkalmazásokat is, azok pedig vagy egyáltalán nem voltak használhatók prémium funkciók nélkül, vagy még azokkal együtt sem. A legtöbb társkereső alkalmazás eleve használhatatlan. Még akkor is, hogyha prémium funkciókra fizetsz elő, hiszen nem arra vannak kitalálva, hogy neked segítsenek, hanem arra vannak kitalálva, hogy elvegyék a pénzedet. Ráadásul borzasztó, szemtelen összegeket tudnak elkérni. Emellett, amikor már ki is fizetted ezt a csillagászati összeget, akkor is azzal szembesülsz, hogy tele van kamufiókokkal, nem létező felhasználói fiókokkal, és ami a legrosszabb, az egész világ scammer maffiája a te adataidra hajt. Tehát egy csomó valójában nem is létező felhasználó lép majd veled kapcsolatba, azért, hogy megtudja, hogy mondjuk mi a telefonszámod, mi az e-mail címed, és így tovább. Nekem ebből elegem lett, és én fejlesztettem egy társkeresőt, egy olyat, ami valóban jó és használható. És ezt fogom most neked megmutatni, részletesen megmutatom, hogy mit, hogyan tudsz használni, de előre mondom, hogy mivel folyamatosan fejlesztett alkalmazásról van szó, ne lepődj meg, hogyha letöltés után majd lehet, hogy egyes dolgok már nem pont úgy néznek ki, mint ahogy én most itt ezt neked megmutattam. Hiszen, még egyszer, én ezt az alkalmazást folyamatosan fejlesztem, tehát mindig egy kicsit változtatok rajta. Amikor elindítod az alkalmazást, először beleegyezést kell adnod, illetve látsz itt egy hosszú tájékoztató szöveget, ezt majd mindenképpen olvasd el és fogadd el. Ezután a tagság aktiváló oldalra kerülsz. A tagságodat két módon tudod aktiválni. Az egyik, hogyha megnézed, hogy van-e éppen valamilyen akció. Ha van, akkor csak be kell írni a kódot. Ha pedig éppen nincs akció, akkor megvásárolhatod valódi pénzért. Az ár az eltérhet országonként a különféle adórendszerek miatt, de mindenképpen olyan picike ár lesz, hogy ki fogod tudni fizetni. Ez azért van, mert ha nem lenne amolyan klubtagsági díj, akkor félő, hogy elárasztanák az alkalmazást a rosszindulatú szkemmerek és egyéb komolytalan kamufiókok. Mi nem szeretnénk ezt, azt szeretnénk, hogyha inkább kevesebb felhasználónk lenne, de ő legyen mind húsvér ember, igazi, valódi ember. Írjuk be most a kódot. Elvileg már hozzáférnénk a társkeresők listájához, de mégsem férünk még mindig hozzá, mert a saját profilunkat még nem töltöttük ki. Ezért menjünk a másik oldalra,
ahol itt ki lehet tölteni a saját profilt. Megadok egy szlogent, megadok egy bemutatkozást, kiválasztom, hogy mikor születtem. Ez természetesen fiktív adat, én ennél sajnos idősebb vagyok. Legyen mondjuk Budapest a lakhelyem. Tartózkodjak most éppen Pattaján. Legyek mondjuk én egy férfi, egy egyszerű férfi turista, és a Pattajához való viszonyomnál megadhatom, hogy most éppen ott vagyok. De ha tudnám, hogy néhány hét múlva megyek, vagy pár hónapon belül, megadhatnám, hogy coming soon, tehát nem sokára jövök. Ha pedig valaki helyi, ott is él, akkor megadhatja, hogy ő ott él. Itt megadhatom, hogy milyen jellegű kapcsolatot keresek, mondjuk legyen most a mindegy, és van az alkalmazásomban egy szakasz, ahol megadhatod, hogy hajlandó vagy-e biztonsági okokból egészségügyi tesztet végezni. Higgyétek el nekem, hogy Pattaján ez fontos lehet, úgyhogy érdemes megadni, hogy yes, igen. Ezután töltsünk fel képet, kell egy profilkép, mondjuk legyen ez, legyen még egy második kép is, legyen mondjuk ez. Nagyon szép. Közben a profilom ezzel a gombbal automatikusan mentésre kerül, tehát nem is kell nyomkodni a gombot, de ha szeretnéd, akkor manuálisan is menthetsz. Itt van egy kívánságlista. Ha ezt aktiválod, megadhatod a kívánságodat. Például én nővel szeretnék ismerkedni, mondjuk 32 és 46 év között, és ha ez aktív, ugye ezt már is elmentette a rendszer, ha ez aktív, akkor a társkereső adatlapodon fogják látni más felhasználók azt, hogy te ezt keresed, tehát ez a te kívánságod. De ha te nem szeretnéd ezt megadni, mert valamiért cikinek érzed megadni, hogy kit keresel, akkor egyszerűen csak tüntesd el. Tehát ez nem kötelező. És ez a keresésedet, vagy azt, hogy téged kitalál meg, nem befolyásolja egyáltalán. Jó, most már van profilunk. Ez ki lett töltve, visszamegyünk a társkeresőlapra, és már is ott vannak a társkeresők egy listában. Többféle nézet van, ez az alapértelmezett nézet, de beállíthatsz részletes nézetet, vagy például rácsos nézetet, sőt, van mikrorácsos nézet is. Így. Most tegyük vissza a kompakt listára. Így. Jó. A társkeresők adatlapján rögtön találsz egy üzenetírásra szolgáló gombot, megnyomod, és már írod is az üzenetet. Csak figyelj rá, hogy te majd ne annyit írj, hogy hello, mert ez nem tesz jó benyomást, és nem folytathatod a beszélgetést, amíg a partnered nem válaszolt a te bemutatkozó üzenetedre. Ez biztonsági okokból van így. Ha éppen nincs időd írni, akkor egyszerűen csak bögd meg a felhasználót, ezzel jelzed neki, hogy most nem volt időd írni, de egyébként érdeklődsz iránta. Illetve kedvencé is teheted a felhasználót, ez
csak neked jelenik meg, tehát senki nem látja, hogy ki a te kedvenced és ki nem. Ennek annyi a értelme, hogy utána a társkeresők listájában láthatod, hogy ki a kedvenced, és mondjuk kiemelheted a kedvenceidet az oldal tetejére. Többféle elrendezésben tudod megjeleníteni a társkeresők listáját. A társkeresős oldal két aloldalra oszlik, ahol lassú húzással tudsz a társkeresők listája és a privát üzeneteid listája között navigálni. Ha pedig gyorsabban húzod, most éppen nem sikerült, de sikerült. Tehát akkor pedig már a másik oldalra jutsz. A profil oldalon talán észrevetted, hogy van egy neved, és ezt a nevet a rendszer adta. A nevet itt módosíthatod, akár tetszőleges nevet is megadhatsz. Piros pontokat és fekete pontokat is lehet kapni. Piros pontot alapvetően azért kaphatsz, hogyha rendszeresen belépsz az alkalmazásba, tehát aktív felhasználó vagy. Szép lassan nő a piros pontjaid mennyisége, és részt vehetsz a havi ranglistában. Minden hónapban megnyeri valaki a ranglistát. Ez egyelőre csak a móka kedvéért van az alkalmazásban. Konkrétan nyerni még nem lehet semmit, de talán, mikor majd már ezt a videót nézed, ki tudja, talán akkor már lehet nyerni is valamit. A fekete pontok a moderációs rendszer részét képezik. Fekete pontokat akkor kaphatsz, hogyha csúnyán viselkedsz. Például oda nem illő dolgokat írsz a csevegőbe, és így tovább. Úgyhogy ha jól viselkedsz, ez mindig nullán marad, de ha elkezdesz rosszul viselkedni a közösségben, akkor sajnos elkezd nőni a fekete pontjaid száma, és ha elér egy bizonyos értéket, akkor kizárásra kerülsz. Ezért viselkedj jól a közösségben, mindenkinek ez az érdeke. Van egy belépőkód. A belépőkód arra szolgál, hogyha valahogy eltüntetted volna az alkalmazást a telefonodról, tehát például, ha letörölted volna, és utána újra telepítetted volna, akkor ez lesz az a kód, amivel majd újra be tudsz lépni a korábbi profilodba. Itt kell beírni a kódot. Nem csak erre használhatod ezt a kódot, hanem ha mondjuk van egy tableted is, és tableten is szeretnél belépni ugyanebbe a profilba, akkor csak töltsd le a tableten az alkalmazást, és a mobilodon látott belépési kódot vidd be a tableten ugyanitt. A társkeresős tagságodat meghosszabbíthatod, vagy eltüntetheted magad a társkeresők közül ideiglenesen. Hát ez néha kapóra jöhet, hogyha mondjuk a következő 1-2 nap erejéig nem akarod, hogy látható legyél a társkeresők között. Teljesen meg is szüntetheted a társkeresős hozzáférésedet. Ha már nem akarnád többé használni az alkalmazást, ami egyébként engem nagyon szomorúvá tenne, akkor megteheted, hogy mielőtt letörlöd az appot magát, először törlöd az adataidat. De vigyázz, mert ez szintén visszavonhatatlan. Az alkalmazásban van még egy teljesen ingyen igénybe vehető közös chat. Itt megbeszélhetitek a legfontosabb dolgokat, például, hogy mennyibe kerül a Bacht busz Pattaján, amit ugye általában csak tuk-tuknak hívnak a turisták, vagy például megbeszélheted, hogy egyáltalán merre járnak, mi a tuk-tuk útvonala, mert őszintén Pattaján elég kaotikus a tömegközlekedés. Vagy megbeszélheted, hogy hol van kórház, hol lehet vízumért folyamodni, és így tovább, amire szükséged van. Az appban van még egy információs oldal, itt a leghasznosabb dolgokat találod meg, például, hogy hol érdemes bevásárolni. Ez itt éppen a Central Pattajának a weboldala.
vagy hogy hol van a kórház, és így tovább. Van még egy információs oldal, ahol áttekinteted a tudnivalókat, a szabályokat és tudnivalókat, illetve talán ami a legérdekesebb, hogy a beállításoknál állíthatod a színtémát. Most átállítottam ilyen rózsaszínes színtémára. De ha akarom, akkor mondjuk legyen zöld. Tehát ezzel majd szabadon játszhatsz. Most tegyük vissza az alapértelmezett világos témára. Körülbelül ennyi volt ez az alkalmazás. Egyszerű, de nagyszerű. Arra kérlek, hogy ha tetszik az alkalmazás, akkor ezzel a gombbal oszd meg a barátaiddal, és adj 5 csillagot az alkalmazásboltban. Ez azért lehet nagyon fontos, mert így nő a közösségünk. Neked is az az érdeked, hogy minél több felhasználó legyen. Az appomnak a legnagyobb előnye egyébként, és ezért csináltam tulajdonképpen, az, hogy ha tervezed az utadat Pattajára, akkor már az utad előtt megismerkedhetsz helyben lévő emberekkel. Ez a legtöbb más hasonló alkalmazásban nincs meg. Én viszont, mivel magam is tapasztalt utazó vagyok, ezt nagyon fontosnak tartottam, és nagyon hasznosnak tartottam, úgyhogy szándékosan így fejlesztettem ki az alkalmazást, illetve a helyiek is, akik várják a turistákat, itt már láthatják, hogy melyik turista mikor fog jönni Pattajára. Körülbelül ennyi lenne. Örülök, hogy használod az alkalmazást, és remélem, hogy megtalálod benne, akit keresel. Remélem, hogy akár a szerelem is rád talál. Legjobbakat kívánom neked. Szia!